Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Guns N' Roses utoljára 3 éve turnézott, és akkor jártak egyébként Budapesten is. Azóta megjelent egy nagy lemezük, de a zenekart együtt csak videoklippeken lehet látni. Közben Duff is és Slash is megjelentetett egy-egy szólólemezt, és ezért teljesen jogos, hogy felreppent a hír, hogy a Guns N' Roses feloszlott. Az igazságot most megtudjuk a legilletékesebbtől, a Guns N' Roses gitárosától, Slash-től. Slash-sel Clevelandben találkoztunk. Slash 3 évvel ezelőtt közvetlenül a Use Your Illusions turné európai szakasz előtt még úgy tűnt, hogy minden rendben van a Guns N' Roses körül. Közben Duff kiadott egy szólólemezt, most pedig megjelent a Slash's Snake Pit. Mi változott a Guns N' Roseson belül azóta? Sokan felszokták tenni ezt a kérdést. A Guns N' Roses 5 ember egysége, egy részekből álló egység. Szerintem Duff egyszerűen valami olyat akart csinálni, ami igazán jellemző rá. Ha pontosan szemügyre veszed a Guns N' Roses-t, a hangzását a különböző egyéniségek alkotják. Duff szeretett volna önállóan is dolgozni. Egyébként Izzy és Gilby is ugyanezt tették. Az én esetemben nem is gondoltunk szólólemezre, csak egy másik zenekarra. Számomra ez csak egy lehetőség, hogy olyan dolgokat csinálhassak, amit a Guns N' Roses-szal nem lehetett megcsinálni. Ez nem más, mint hogy egy magasságban állunk a közönséggel, egy klubban, egy kisebb környezetben játszunk. Így nagyon erős visszajelzést kapunk, a közönséggel kölcsönösen hatunk egymásra. A fő gondom a stadionbeli fellépésekkel volt, annak ellenére, hogy imádtam a nagy teret, a színpadon föl alá rohangálhattam, jó hangos volt, és 30-tól 100 000 ember előtt játszottunk. De semmiféle visszajelzést nem kaptunk a közönségtől, kivéve, ha bekonferáltunk egy nagy slágert. 2,5 év után vissza kellett mennem oda, ahol elkezdtük. Ez közelebb áll hozzám, mint a stadion. Szeretem a kalandokat, hogy bemegyek egy klubba, és nem tudom előre, mi fog történni. Szerinted mi az oka annak, hogy a Guns nem volt igazán termékeny a Use Your Illusions óta? A Spaghetti Incident című lemezen feldolgozások voltak. Ez az album szívből készült, vagy ez volt a legegyszerűbb módja annak, hogy kiadjatok egy új anyagot? Nem. Ezt azért csináltuk, mert azokat a zenekarokat, amelyek számait feldolgoztuk, a T-Rex és a Sex Pistols kivételével, majdnem teljesen elfelejtették. Mi viszont velük nőttük fel, és így nem történt más, mint hogy kiválasztottuk a kedvenc számainkat. Én 3 választottam, Duff is 3 választott, és Axl is kiválasztott néhányat. Tehát a kedvenc dalainkat akartuk feldolgozni. Én választottam a Buick McKinnon-t és az I Don't Care About You-t a Fear-től, a Hair of the Dog-ot a Nazareth-től, és Axl és Izzy is hozzáválogattak. Azért dolgoztuk fel őket, hogy emlékeztessük az embereket, hogy ez a szar innen indult. Ne felejtsék el ezeket a zenekarokat. Ezen kívül némi pénzhez is juttattuk őket, mert néhányan közülük nem alkottak az elmúlt években. Szóval nem egy űrt akartunk kitölteni, hanem nagyon őszintén a szívünkből csináltuk meg ezeket a dalokat. Én egyébként turnézni is szerettem volna ezzel az anyaggal. A Spaghetti Incidenten? Igen, úgy, ahogy ezt most a Snake Pit-tel teszem, de Axl sajnos nem volt hajlandó rá. Ezért aztán ennyiben maradtunk. Ha visszatekintesz a Guns N' Roses kezdetére, a zenekar tagjai ugyebár egy közös célért küzdöttek. Közben mennyiben változott meg a személyiségetek? Milyen irányba változott Duff, Axl és te? Én egyáltalán nem változtam. Axl? Szerintem senki sem változott meg igazán. Inkább a környezetünk változott, ami körülvesz bennünket. Amikor még egy klubzenekar voltunk, és kedvünkre játszottunk, az egy teljesen másfajta környezet volt. És te személy szerint a régit jobban szeretted? Igen, én mindig ugyanazt szerettem, mint amikor elkezdtem. Ami ezt illeti, egyáltalán nem változtam. De visszatérve a Guns N' Rosesra, a környezetünk hirtelen óriási lett. Több 100 ember vesz körül bennünket, a biztonsági emberektől kezdve. Persze most nem akarok panaszkodni, hiszen ez hozzátartozott, de nem hinném, hogy ez megváltoztatta volna a zenekar tagjait, attól eltekintve, hogy igazodni kellett ezekhez a változásokhoz. De gondolom ezt azért nem mindenki tudja megszokni. Nem.
Én például most ott hagytam egy időre. Képzeld el, hogy egy embertömeg előtt játszol, és nem is látod őket igazán. Furán hangzik, de hát 2 évig csináltad. Igen, 2,5 évig csináltuk. Axel viszont nagyon szerette. Egy teljes kabarét. Húvósokat, háttérvokálósokat vonultattunk fel. Engem csak az érdekel, hogy bekapcsolom a marsalomat, megragadom a gitárt, és gyerünk. Ezek szerint nem is akarsz visszatérni a stadionokba? Fogalmam sincs, hogy mi a fene fog történni a Guns-szal. Csak annyit tudok, hogy Gilbyvel, Briannel, Jamessel és Erickel most a Snake Pit turnéját csináljuk a következő 5-6 hónapban. Közben folyamatosan kapcsolatban vagyok a Guns N' Roses embereivel, hogy tudják, hogy éppen mit csinálok, és hogy én is tudjak az üzleti fejleményekről. Tehát ma is foglalkozom a Guns-szal, próbákra jártam, 2 dolgot csináltam egyszerre. De nem fogok visszamenni, és olyan intenzitással a Guns-szal foglalkozni, mint ahogy ezt most a Snake Pit turnéján teszem. Ha a Snake Pit épp úgy kinőné magát, mint a Guns N' Roses, akkor nem lehet, hogy mégis ugyanazt csinálnád? Az igazat megvalva, ez egy jó kérdés, mert ha most visszatérnék a Guns N' Rosesba, mindent teljesen másképp csinálnék. Ha a Snake Pit valójában egy sikeres, nagy bandává nőnék ki magát, akkor a koncerteket kizárólag zárt csarnokokra korlátoznám. És nem mennék stadionokba. Persze egy ilyen koncert nagy hatásfokú, mivel rengetegen látnak. De azért nem feltétlenül a legszemélyesebb környezet, hogy megnéz egy zenekar. Egyébként is egy egésznapos program, mert több mérföldet utazol, hogy eljuss a stadionba, hiszen a stadionok mindig egy kicsit távol esnek a várostól. Aztán nem egyszerű bejutni, egy jó helyet szerezni, ahonnan jól láthatod a zenekart. Szinte lehetetlen. Többnyire mindenki a nagy videókivetítőket nézi, csak a teljesen megszállottak jönnek egészen a színpadig. Sokkal jobb a szomszédsarkon játszani egy kis helyen. Nem kerül sokba, beülhetsz a bárba, sokkal lazább az egész. Egy jó este után még elfogadható időben érsz haza. Megismerkedhetsz valakivel, szóval sokkal lazább és kényelmesebb. Ez nagyon jól hangzik. Bár be kell vallanom, kicsit izzasztó is. Jó, ez tényleg nagyon jól hangzik, de a zenei biznisz ugye nem csak rajtad múlik, hanem a menedzsereken, a lemezkiadó emberein is. Ők például belekényszeríthetnek ugyanabba a körforgásba. Nem tehetik, mert a Guns N' Roses vagy a Snake Pit beállítottsága miatt nem vagyunk hajlandóak bizonyos szabályokat betartani. Azt csináljuk, amit akarunk. Ha az ipar nem hajlandó ilyen feltételek mellett velünk együttműködni, akkor megtalálnánk a módját, hogy azt csinálhassuk, amit akarunk, az üzleti feltételeket figyelembe véve. De a normáinkat, az őszinteségünket nem változtatjuk meg, nem adjuk fel csak azért, mert valaki egy íróasztal mögül ezt kéri tőlünk. Nem hiszem, hogy ez bekövetkezne. A Guns azért kötött ki a stadionokban, mert lehetőségünk volt rá. De miután átestünk ezen, nem csinálnám még egyszer. Persze, hogy egy óriási ajánlat volt. Akartok stadionokban játszani? Hogyne, gyerünk! Egy csapat kreativitásához szükségszerű, hogy egyben barátok is legyetek, olyanok, akik megosztják egymással a gondolataikat, akikre támaszkodhatsz? Ha most Axel-el beszélgetnél, biztos, hogy erre teljesen mást mondana, mint én. Hiszek a zenekarban, a kommunikációban és ebben a családban, amely közösen dolgozik egy projektben. Tehát nálam mindenki egyenlő. Axel ellenben azt hiszi, hogy ez az Axel and Slash Show. A neveltetésednek köszönhetően gyerekkorodban többen is körülvettek, akik figyelmeztethettek volna a rock and roll életstílus veszélyeire. David Bowie-ra vagy Ronnie Woodra gondolok. Kaptál ilyen figyelmeztetéseket? Nem figyelmeztettek, csak... Ezt, hogy is mondjam... Tanultam mások hibáiból. Ha olyanokkal jövök össze, akiket régóta ismerek a zenei bizniszből, nem szoktunk ilyenekről beszélgetni. Ha viszont valami nagyon szemet szúr, akkor abból tanulok. Azt megpróbálom nem megismételni. Ezt hívják tapasztalatnak.
Szerencsére sok olyan emberrel találkoztam, akik már mindent megjártak, és valószínűleg én is átestem volna ezeken a dolgokon, ha nem találkoztam volna velük, ha nem tanultam volna tőlük. Igyekszem megtartani az egyensúlyt. A saját tapasztalataidból is tanultál, nem? Azokból is igen. Hálás vagy édesanyádnak azért a bohém neveltetésért, amit kaptál tőle? Vagy van olyan dolog, amit utólag hiányolsz? Éppen most beszéltem vele. Mondjuk úgy, hogy nem bántam meg semmi. Szerintem a neveltetésem segített át azon a ponton, hogy most itt tartok. Nem vesztettem el a fejem. Sokan azt hiszik, hogy milyen csillogó életet él egy úgynevezett rockstar, mert vele jár a pénz, a nők, a drogok, stb. Én tudom, hogy ez mennyire nem igaz. Egyáltalán nem csillogó. Ha tényleg jó akarsz lenni, az nagyon kemény munkával jár. Az életvitellel pedig vigyázni kell. Egyensúlyban kell tartani, mert ha túl messze merészkedsz a másik irányba, a mértéktelenségbe, akkor, és ezt első kézből tudom, a zene harmadrangúvá válik. Ahogy mondtad, egy turnézó zenekar életvitelen nem csak abból áll, hogy kint álltok a színpadon, hanem hozzátartozik a bulizás, a nők, stb. Soha nem féltetted az egészségedet? Dehogy nem. Mindig, amikor egy kórházban ébredtem fel. Steven, a régi dobosunk, még ennyi év után is állandóan kiüti magát. Pár nappal ezelőtt ismét kórházba került. Egy idő után megöregszik. Lassan abba kéne hagynia. Júliusban leszel 30 éves. Igen. Ma már jobban törődsz magaddal? Hát, túl sokat iszok. Ez igaz. Túl sokat dohányzunk. Pedig rá van írva a dobozra, hogy ne dohányolj. De az igazán komoly dolgokról, mint például a heroinról, leszoktam. Nincs is igazán szükségem rá. Bevallom, függök a cigarettától. Egy ideig csinálod, de amikor látod az egészségtelen életmód első jeleit, nagyon sok energiám van, és ezt többnyire a munkába fektetem. Mi történt az első turné végén, amikor 2 év után hazaérkeztél, és kitettek a reptéren? Akkor nem érezted teljesen üresnek magad? Nagyon kemény időszak volt, amikor az első Guns N' Roses turné véget ért. Az volt az első 2 éves turné, és akkora nőtte ki magát a zenekar. Igaz, hogy mások előzenekaraként utaztunk, de nem fogtuk még fel, hogy sokan azért jöttek el a koncertre, mert ránk voltak kíváncsiak. Nem fogtuk fel, hogy már olyan nagyok vagyunk. Csak kimentünk játszani, jól érezni magunkat, és persze feldobott az a tény, hogy a közönség is ilyen lelkes volt. De szó szerint nem tudtuk, hogy ilyen nagyok lettünk. Amikor hazaérkeztünk és kitettek a reptéren, még lakásom sem volt. Semmim nem volt. Nem volt otthonod? Nem. És azt gondoltam, hogy most mi lesz. Ilyenkor lapozni kell. Ha visszatérsz egy turnéról, úgy érzed, mint ha minden egy helyben állna, mert azelőtt állandóan csak mentél. Otthon pedig minden olyan nyugodt. Persze ez a személyiségen is múlik, mert Axl ragyogóan megvolt. Én önmagamat pusztítottam. Azt a tanácsot kaptam, hogy vegyek egy házat és tegyen félre a pénzem. Erre vettem egy házat, és 5 hónapon keresztül bámultam a plafont. Senkivel nem beszéltem, és az utcára sem mentem ki. Teljesen egyedül voltál? Igen, és nem mehettem el olyan helyekre, ahová szívesen elmentem volna, mert hirtelen összecsődültek az emberek. Pedig régen ugyanezekre a helyekre jártam. Időközben megnősültél, de mégis állandóan stúdiózol, turnézol, utazol. A feleséget hogy bírja ezt? Amikor hozzám jött, tudta, hogy kihez jön. Már régóta együtt voltunk. Voltak jó és rossz idők, mivel összhangba kellett hoznunk az én éles stílusomat az övével. Neki semmi köze a rock and rollhoz. Van egy pár CD, szereti a zenét, de nem egy tipikus rock and roll csaj, mint például Gilby felesége. Ami persze nem rossz, mert bármi történik, ő vagy benne van, vagy nem. De megérti és örül neki.
René, a feleségem pedig, amikor közlöm vele, hogy újra elutazom, és csomagolni kezdek, teljesen leszokott törni, mert megint elmegyek. A Snake Pit turnéra eljött velünk. Életében először ült egy turnébuszban, de nagyon élvezte. Hála Istennek! Meg kellett tanulnia, hogy mit csinálok. A Guns N' Roses turné viszont annyira viharos volt, hogy nagyon megutálta. Mindig, amikor eljött, borzalmasan érezte magát. De megtette, hogy láthasson, és hogy én is láthassam őt. Most már, hogy átélte egy párszor, sokkal jobban beilleszkedett. Ez azt jelenti, hogy a személyiségedet szereti, és nem a rockstar. Ez az egyik oka annak, hogy első látásra beleszerettem. Ő nem akart velem találkozni, mert nagyon rossz hírem volt. Mégis találkoztunk. Elvittem a városba, virágot vettem neki, és azóta együtt vagyunk. Romantikus típus vagy? Nagyon. Akár hiszed, akár nem. Általában szeretem a nőket, de Renér teljesen oda vagyok. Még soha nem szerettem bele egy ilyen lányba. Össze is házasodtunk. Igaz, régebben rengeteg problémám volt. A turnék alatt megcsaltam, szörnyű voltam. Ő meg is tudta, és ez összetörte a szívét. Szóval sokat kellett alkalmazkodnunk egymáshoz. Ami a felelősséget illeti, addig nincs baj, amíg ő tudja mindezt kezelni. De ami a turnét illeti, amikor ő is eljön, nincsenek lányok a buszban. Térjünk vissza a zenére. Axl nem volt féltékeny a szólólemezed miatt? Axl nagyon furcsa módon reagált. Most már nem zavarja, de volt egy időszak, amikor egy dal sem tetszett neki, és teljesen más stílusú zenét akart játszani. Ezt nem igazán értettem, mert a Snake Pitben ugyanazt játszottam, mint a Gunsban, vagy még azelőtt. A stílus ugyanaz. Nagyon megzavart, hogy Axl milyen irányba szeretne tovább haladni. Amikor mondta, hogy nem tetszik az anyag, gondoltam, semmi gond. Már nem értettem, hogy miért, de rendben. Közben összeállt ez a másik zenekar. Nem volt semmi célunk, csak együtt játszottunk, és hirtelen volt egy zenekarom. Mike Inez nem ismertem azelőtt. Eljött egy bulira, másnap pedig megcsinálta a dalok basszus alapját. Egyszer csak volt egy szuperbandám. Ilyen egyszerű volt. Miután befejeztem a felvételeket, Axl felhívott, hogy megváltoztatta a véleményét, és ez a dal tetszik neki. Azt feleltem, haver, ezekről lekéstél. Nem hitt el, hogy néhány hét alatt felvettem egy lemezt. Azt mondtam, dehogy nem, lekéstél róla. Ez nagyon feldühítette, mert rájött, hogy nincs igazán befolyása. Úgy gondolta, hogy ha a bal és a jobb kezem megérint egy gitár, az automatikusan egy Guns N' Roses anyag. Ez persze nem így van. Ha így lenne, akkor az összes Michael Jackson, Iggy Beck, ami játszottam, egyben Guns N' Roses anyag is. Nagyon érdekes a lemezborító is, az a kreatúra kicsit hasonlít rád. A kígyó? Igen. Ez egy régi történet. Egyik turnénkon egy rajongóm egy nyakláncot ajándékozott nekem. Tudod, milyen nyakláncot hordanak a rapperek? Ez a lánc egy kígyót ábrázol, amint egy csont köré tekeredik. Innen vettem az alapötletet. Már évek óta őrzöm. Ott volt a földrengés sújtott a házamban is, az ágyam mellett. Amikor elköltöztünk, valahogy újra előkerült. Ránéztem, és úgy gondoltam, hogy kitűnően mutatna egy lemezborítón. Ezek után lerajzoltam, és odaadtam a bátyámnak, akinek van egy designer cége. És megkértem, hogy készítsen róla egy graffitis változatot. Az egyik alkalmazottja végül megcsinálta, és az eredeti körülbelül 14 láb magas lett. Ezt később lefényképeztek. Ha közelebbről megnézed a borítót, akkor láthatod, hogy a kígyó csörgője konnektorként csatlakozik a falba. Így talán sejted, hogy milyen nagy volt az eredeti. A tetoválásaidat is te tervezted? Igen, van egy új a Snake Pit szimbóluma, csak most nem látod. Hol van? Itt van a hátamon. Tényleg? Hát ez a lemezborító kígyója. Igen, most csinálták. Mindig én rajzolom meg a tetoválásaimat. És ügyelek arra, hogy pontosan úgy csinálják meg, ahogy én ezt elképzeltem.
Szuper, nagyon jól néz ki. All right, Slash. Thank you very much.